kicsippes Alfa Romeo 147 a VW Bora ellen. Ez a kis Alfa körül 400 lóerős, 400. A kis Alfában 400 lóerő, 420 Gabi. 420 paci az Alfa 147-es, brutál nyomatékkal. Így ő is volt a gyorsabb. Első keréken, nem ez keréken, első. Mennyit urak kell? 12.8 az idő. Az jó. Ha őszkeréken